Szlovénia. A zöldellő dombokon gondosan kaszált rétek húzódnak, köztük rendezett városok, falvak. Az ország délnyugati részén található a Karst-hegység. Különleges formái már a 19. században felkeltették a tudósok érdeklődését. A tájat meredek beszakadások és dolinák tarkítják. A földből sokfelé kiállnak a hegységet alkotó mészkősziklák. A karst felszínén nincsenek vízfolyások. A csapadék a kőzet repedésein át rögtön a mélybe szivárog. Mindez a mészkő különleges oldhatóságának következménye. A jelenséget a hegység nevéről karstnak nevezték el. Karstos területek sokfelé találhatóak, de talán sehol másút nincsenek ilyen bőségesen, ekkora méretben, mint itt, a Névadó-hegységben. A karstra érkező folyók legnagyobbika a Reka. Medre alatt a kőzet idáig vízzáró pala. Ahogy eléri a puhább, könnyen oldódó mészkövet, a Reka is elkezdi beválni magát, és hamarosan eltűnik a föld alatt. A Reka nem a féle kis patak. Árvízi hozama elérheti a 380 köbmétert másodpercenként. Ennek megfelelően gigantikus folyosót vájt magának a mészkőbe. Ez a turisták által is látogatható Scotian-barlang. A hatalmas, helyenként 100 méternél magasabb természetes alagút méltán lett a világörökség része. A barlangban 5 kilométer hosszan követhetjük a víz útját, aztán a járat elszűkül, végül teljesen kitölti a tajtékzó folyó. A Reka vize 30 kilométerrel odébb Olaszországban, Trieste mellett bukkan újra a felszínre. Nagyja tenger alatti forrásokból közvetlenül az Adriába ömlik. Kisebb része a part közelében tör elő, itt táplál néhány folyócskát. A Scotian és a tenger közti szakaszon is több barlang kapcsolódik a Reka föld alatti medréhez. Legnagyobb közülük a Kacsna barlang. Ide terveznek túrát az Ariadne barlangkutató egyesület tagjai. Tegnap este érkeztünk a Karstra. Az Ariadne csoportból 7-en vagyunk itt. Sok éve barlangászunk együtt, jó pár kisebb-nagyobb expedíción összeszoktunk. A Kacsna barlangban még egyikünk sem járt, de sok szépet hallottunk róla. Tudjuk, most is valami különlegeset fogunk látni. A barlang könnyen megközelíthető. A legközelebbi vasútállomás alig 600 méternyire van, a kocsi út pedig egészen a töbör széléig vezet. Két éjszakát tervezünk lent tölteni. Rengeteg holmira lesz szükségünk. Nem csak az élelmet, lámpákat, meleg ruhát és hálózsákot kell levinnünk, hanem ezen kívül több 100 méter kötelet, neoprén ruhákat, fényképezőgépet, videókamerát, 5 videós lámpát dögnehéz akkumulátorokkal
Ja, és egy gumicsónakot. Mind a hetünknek jut egy-egy jókora hátizsák. A lomboktól most nem látszik, de már a bejárat is rendkívüli, 200 méter mély függőleges akna. A töbör alján nyíló feneketlennek tűnő lyuk elriasztja az avatatlanokat. Mi, barlangászok nem bajlódunk a lemászással, az ilyen kürtökben centi vastag speciális köteleken közlekedünk. Vigyázz, kötél! 60 emelet mélyre kell leereszkednünk, amíg elérjük a tulajdonképpeni barlangot. Gergő egyelőre megúszta a cipekedést, de nem sokáig. Kint vár rá egy megpakolt hátizsák, amit hamarosan utána küldünk. Félúton benyúló kőhidak osztják az aknát több párhuzamos kürtőre. A pillérek maguk is több emelet magasak. Köztük van a lefelé vezető út legszűkebb része. Ez a rókajuknak nevezett átbújás. Innen teljes sötétben ereszkedünk egyre mélyebbre. A falak szárazak, nincs szörnyű, mint egy szűk, sáros csőben gebődni lefelé, de ez itt szerencsére nem fenyeget. Már csak 50 méternyire vagyunk a fenéktől. Itt a párhuzamos ágak ismét összeérnek, egyetlen hatalmas csarnokot alkotnak. Kimondottan könnyen mászható, nagyon látványos akna. Két kis ablakon újra besüt a nap, odalent apró pontoknak látszanak a többiek. Ahogy a magasba nyúló falakat sejtelmesen megvilágítja a beszűrődő fény, olyan akár egy sötét gótikus katedrális. Bár az összeszokott, rutinos csapatból senki sem vesztegeti az időt, mégis késő délután van, mire utolsóként Balázs is leér az akna alján lévő törmelékhalomra. ...200 méter mélyen vagyunk. A kacsna innentől vízszintes járatokban folytatódik. Teljes hossza az oldalágakkal együtt több mint 8 kilométer. Még 3/4 órás út, amíg elérünk a föld alatti táborhelyre. A korábban lentalvó expedíciók már elegyengedték itt a talajt és kifeszítettek néhány nejlont, ami megóv a csepegéstől. Kellemes táborhely. A vízszintes, homokos teremben kényelmesen elférünk. A hőmérséklet 8 fok körüli, de legalább húzat nincs. Berendezkedünk, aztán gyorsan megvacsorázunk. Egy közeli tiszta tóból tudunk ivóvizet venni.
WC-nek pedig egy félreeső járat van kijelölve. Itt könnyíthetünk magunkon, ha muszáj. Jól esik elnyújtózni a hálózsákokban. Hamarosan csak szuszogás és időnként a fóliára hulló vízcseppek csattanása hallik. Az óra csipogása jelzi, hogy a felszínen már kivilágosodott. Itt sötét van, csend és hideg. Aludni kéne még. Tegnap este kiakasztott ruháink alig száradtak az éjjel. Néhány bögre gőzölgő tea gyorsan lelket önt belénk. Összeszedjük magunkat, és belebújjunk a nyírkos overallokba. Ahogy elindulunk, mindjárt kellemesebb. Kényelmes, tágas folyosókon gyalogolunk, csak egy kis zsákkal a hátunkon. Hatalmasak ezek a járatok, az Aggteleki Baradla barlang is eltörpül mellettük. Lámpáink fénye elvész a roppant termekben, mintha csillagtalan éjszakán valami sivatagban kutyagolnánk. Némelyik terem akkora, hogy a túlvégén keresnünk kell a továbbvezető folyosót. Csizmáink finom homokban taposnak. Ezek a részek általában szárazak, a folyó valahol alattunk egy másik járatban robog. Időnként tompa, távoli zúgást hallunk. A folyó nem hallatszódhat idáig, sokáig nem is értjük, mi ez. Aztán rájövünk, ez csak a felszínen elhaladó vonat hangja lehet. A sinek pont felettünk húzódnak. Döbbenet, 200 méter tömörszikla van közöttünk. Ez még nem a folyó, csak a járat mélyebb részein megmaradt tó. Partja mellett a sekély vízben barlangi rákok úszkálnak. Az átkeléshez előszedjük a magunkkal hozott gumicsónakot. A hozzáadott pumpa használhatatlannak bizonyul. Úsznunk mégsem kell, a kis csónakot tüdővel is pillanatok alatt felfújjuk. Ahogy egyikünk átér, a többiek zsinór segítségével húzzák vissza a gumicsónakot. Evezőt nem hoztunk, de nincs is rá szükség. Kezünkkel lapátolva, néhol az alacsony mennyezetbe kapaszkodva jutunk át a barlangi tavon.
Folytatjuk utunkat a folyó felé. Ezen a szakaszon a záporként hulló vízből kiváló mész különleges formájú cseppköveket hozott létre. Tovább haladva hófehér cseppkőlefolyás keresztezi utunkat, melyen most is patak csordogál. A medrében lerakódó mész apró gátakat, kristálytiszta vízű medencéket alkot. Egy hosszú törmeléklejtőn bukdácsolunk lefelé. Alulról egyre hangosabb a dübörgés, míg végre a lábunk előtt hömpölyög a reka. Lenyűgözve bámuljuk a sötét csőbe szorított víz tombolását. Gergő és Pista beöltözik a neoprén ruhákba, hogy felderítsék a tovább vezető utat. De a folyó sodrása túl erős. Itt a teremben még járható, de lejjebb annyira örvénylik, hogy nem tudunk tovább jutni. Úgy látszik, odakint áradás van. Több mint 8 órája vagyunk úton, így nem nehéz meggyőzni magunkat, hogy forduljunk inkább vissza. A táborig még hosszú az út, most azonban nem töltjük filmezéssel az időt, ezért az ismerős terepen sokkal gyorsabban haladunk. Kint a felszínen már esteledik, de idelent ezt csak óráinkról látjuk. A táborba visszaérve neki látunk a vacsora főzésnek. Farkaséhesek vagyunk, pótolni kell mindazt az energiát, amit a nedves hideg kiszívott belőlünk. Hát a rejtékút lezárása önmagában az egy mellékprogramányos film. Konzervek, szalonna és csokoládé, sok-sok csokoládé. Ezek nem épp diétás vacsoránk főfogásai. A harmadik napra már csak egy feladatunk van, kijutni. Reggel összepakoljuk cuccainkat, összegyűjtjük a szemetet, gondosan felszedve minden elszórt morzsát, és elhagyjuk a tábort. A kimászás nem lesz könnyű menet. Zsákjaink épp oly nehéznek tűnnek, mint lefelé jövet. Pedig a kaja és a lámpáinkban használt karbid jó része elfogyott. A bejárati akna alján kötelünket szerencsére érintetlenül találjuk. Fentről hívogat a napfény, mégis sajnáljuk itt hagyni a föld alatti világot. Igaz, más barlangokban láttunk már szebb cseppköveket, kristályokat sem itt érdemes keresni. De a barlang változatossága, a 200 méteres látványos ereszkedés, csónakázás a tavon, sodródás a föld alatti folyóban, a gigantikus termek és a hangulatos bivakolás mégis felejthetetlenné teszi számunkra a Kacsnát. Csak az alattam himbálózó zsák ne lenne. Minden lépésnél meg kell emelni még azt a 25 kilót is, és minden rohadt bütyök beleakad, vagy a rátekeredő kötél alkot gordiuszi csomót.
A rókajukon átérve már a szabad ég alatt vagyunk. Zuhog. Annyi baj legyen, nedvesebbek már nem lehetünk, az eső legalább hűsít minket. Mire végre valahára felérünk, az eső is eláll. Jó mulatság volt, de örülünk, hogy kiértünk végre. Kifelé jönnek. Jól esik a meleg, a kaja és a fürdő. A holmikat még nem volt erőnk kivakarni a sárból, inkább bevágunk mindent a kocsiba és irány haza. De reméljük, jövünk még vissza a karsztra, és viszont látjuk a Kacsna barlangot.